kalandorokos pólók, bögrék, táskák, egérpadok és egyéb cuccok a webshopban. mcshop.hu/Csabinyó. Üdvözlök mindenkit, sziasztok, Csabinya vagyok, itt vagyunk a Kalandorok következő részében Dogi Andival, szia Andi! Hello! És Almával, szia Alma! Sziasztok! Na, mint látható, az istálót egy picit rendbe szedtük itt a felvétel előtt, hogy valami kis dizájnja legyen, csináltunk ilyen kis itatókat, vájukat, stb. Úgyhogy akkor most ez is ilyen szépen néz ki. Igaz, hogy a bocikból még mindig ugyanannyi valamennyi volt, tehát itt van benne még egy, nem most ő is kijött a karámból. Oké, viszont akkor én szaporítok is tényleg, megyek is. Kit? Ja, várj, most jól megkerültem a bázist. Te neked. Tühön. Szaporítgató, gyerte, tehénkém, te is kapsz. Ez még nagyobb lett. Meddig nő ez a teknős? Milyen teknős? Mondja, Andi. Micsoda beltenyészet lesz itt egy idő után. Nézd. Te is kapsz, hogy gyere. Hát sajnos őt nem tudom megetetni. Egyébként az egyiknek lent van az élete. 5-ön van a HP-ja. Igen? Hol? Nem lehet feltölteni? Nem tudom. Hát... elvileg fölmegy neki, ja, de etetet, nem? Ja, Health Potion-nal, nem? Andi, gyere! Health Potion kellene neki. Van egy kis meglepetés itt a ládában, jobb alsó sarokban, neked. Na! Az ember így adjon meglepetést? Na jó van. Troll vagy? Nem vagyok troll. De troll... A Csabi volt. Én? Na, mindjárt segben uglak. Én lettem volna. Téged meg virággal ütlek meg. Jaj, a teknős akartam megnézni. Már egy Csabit kell virággal, abba belehal. Gyere, nem. Csabit. Hozom a virágot. És tényleg, jön. Nem hagy békibe. Na! Rossz vagy PvP-be. Azt a mekkora lett. What? Ne azt nézd. Kitet nézd. Várjál. Matya? Várjál, most Matya ennél még nagyobbra fog nőni, Andi? Nem tudom. Most már úgy kezd nőni. És hol van a teknős egyébként? Azt mondom, hát ez a karámba. Azt nézem, hogy most már 5 napos. Egyébként 9 méter hosszú lesz és 4 méter magas, úgyhogy szerintem még nőni fog. Akkor viszont halljátok, meg kéne csinálni a Jurassic Parkot, amit mondtam múltkor. Még mielőtt nem lesz még nagyobb. A végén még hogy fogjuk... Hogy kell ezeket terelgetni, Andi? A dobbal? Azt tudod, hogy hogyan kell, vagy ez ilyen rejtévének ez is? Dobbal, igen. De ez csak a felnőtt dinoszauruszoknál működik. Szerencsére az elefánt szeret minket. Hát jó. Az elefántot nem tudom, miért nem visz ebben végre, Alma. Miért? Mit gondoltál? Mekkora lesz egy dinoszaurusz? Hát azt tudtam, hogy nagy. De ez már most nagyon nagynak tűnik. Viszont nagyon jó, aranyos. Jó, akkor egy Brachiosaurus kikeltek, jó? De ez a tehén? Vagy akartok valami tehén, emlőst inkább? Teknős. Emlőst? Aha, van mamut, terrorbird, kardfogú tigris, kolga. Azt. Kolga? Vagy dodo. Dodo? legyen mamut, arra kíváncsi vagyok milyen, mert ugye ez egy rohadt nagy állat elvileg. Az nagy. Az nagyon nagy. De tényleg, akkor Alma, hallod, nem csináljuk meg a Jurassic Parknak a izéit? A legalább a területét, hogyha tényleg viszont aludni ezek megnőnek. Kellene, hogy legyen spawn pontunk. Gyere, Alma. Megyek. Jó, Alma megkapta a varuszt. De nem akarok alatt aludni. Lefekszem és éjszaka el fog rabolni. Most ez van, Alma. Most kajakarib, nem mondod komolyan. Én nem alszok az Alma mellett. De miért? De rossz! Én nem akarok varrusz alatt aludni. Na, jó éjszaka. Na most nézzük, Andit elzavartad. Na, Alma, szégyedd el magad. De varrusz harap. Miért? Én is idav alatt alszok. Mégis kibírom. De várj, ez most nem jó, mert nem lesz pompont. Hát, ha itt hagyod, akkor nem. Úgyhogy akkor ez így remek volt, Andi. Ez egy jól átgondolt döntés volt, én úgy érzem. Mindegy. Megoldottuk ezt a problémát is. Alma,
Igen. Akkor csinálunk Jurassic Parkot? Oké, okay, akkor viszont én már most fogok csinálni lépcsőket magunknak, már nincs. Lépcső? Igen, mert nincs nálam semmi. Mert hogyha moda föl fogjuk tenni, ugye beszéltük, hogy beteszünk valamilyen liftes modot, de azt abból nem lett még semmi. Néztem, 1.8-ra van egyenre. Ne. De lehet, hogy van 1.7-re is. Csak úgy meglátom, hogy 1.8 elszomorodtam és feladtam a keresést. Ja. De egyébként képzeld el, hogy ilyenekkel foglalkoztam ma. Mik derülnek ki? Eszembe jutott az, hogy a kalandorokhoz kéne valami okosat csinálni. Na, Alma. Meg amúgy találtam tök vicces modokat. Gyere. Semmi nekem volt, de mindegy, nem, igen. Semmi, csak adtam egy csákányt, hogy akkor gyere, menjünk. Tele vagyok, tele van az inventorium, de menjünk. Hát tök mindegy. Figyelj, ne hoztam az útvakövet, abban tudunk lépcsőt csinálni. Na, akkor Andi, azokat a modokat majd szépen valamit átnézzük. Jó. És akkor megnézzük, hogy melyik illene a sorozathoz. Mert ugye sokan mondták, tényleg gyerekek, nagyon sokan mondtátok ezt a morph modot. Ezt a morph modot nem szeretnénk betenni, mert igazából nem passzol a sorozathoz. Tehát most annak olyan túl sok értelme nincs, hogy most átváltozunk egy mobbá, mert azt hiszem, hogy erről van szó, nem? Mhm. Na, hát megfölveszed a tulajdonságait. De most miért jó? Tehát nem is értem. Hát mert például, hogyha átváltozol valamilyen repülőmobba, akkor tudsz vele repülni. Vagy ha pók vagy, akkor tudsz falra mászni. Én így is falra mászok, Csavító. Jaj, kösz szépen! De például ugyanúgy megkapod a negatív effekteket, tehát ha mondjuk átváltozol zombivá, akkor napközben elégsz. De Alma. Lehetsz kecske. Erre jó kb. Lehet a kecske, és megálltam a törmeléket, de jó. Tényleg lehetsz malac, Csabi! Hú, de jó lesz. Amúgy gyere már ki! Meg fogsz hulladni! Hallod? Andi, szólj már rá! Gyere már ki, na bocsánat! Te is súnyát mondtál! Nézd, megöli magát ez a birka! Gyere már ki! Ne már! Na és miért kezdsz itt beásni? Inkább azt magyarázom. Miért? Hova ássak? Hát ha a hegytetőre akar... Hallod, figyelj majd, Alma! Kitaláltam valamit. Mondjad. Mi nem csináljuk azt, hogy ide jövesz, meg jövünk pontosabban. Megyek. Ide fölmászunk szépen. Igen, ide szépen fölmászok. És beásunk egy ilyen lukat, vagy nem is lukat, ilyen oldalt, ilyen lépcsőt. Lukat. Aha, és szinte annyira egyenes a fal, hogy akár simán megcsinálhatnánk, de akkor itt már lehetne egyébként ásni. De azt miért? Egy vájat a fal a oldalában? Hogy ilyen lépcső megy föl, szerintem az egyetlen ronda. Miért? És a fölfele vezetne, nem tudom, hogy lenne a jó. Hát mondjuk igazából az lenne a legegyszerűbb, hogy csinálnánk létrákat. Na, az lenne a legegyszerűbb. De az meg hogy, az meg aztán végképp hogy néz neki. Most amúgy a Jurassic Parkot építitek? Hát majd szeretnénk, de akkor Alma. Mert amúgy erről is fölmászhatnánk, gyere csak. Ittől elkezdtél ásni. Hát igen. Na. Csak figyelj, megmutatom, hogy én mire gondoltam. Aztán, hogyha nem tetszik, akkor majd megcsináljuk másképp. Figyelj csak. Figyelsz? Figyelek. Te jó kisgyerek. Figyelsz? Biztos figyelsz? Tehát csinálni egy ilyet. Jó, ezt most csak egyenlőre ide. És akkor így. Így megcsinálni, aztán egy kicsikét beljebb, látod? Aha, igen. Nem is figyelsz, igaz? De, figyelek. Aha. Itt vagyok és figyelek. Azért. Látod? Na. És akkor így, érted? Igen. És akkor itt pedig, mit tudom én, elfordulna. Aha. De most mit? Most mi van? Figyellek! Azt mondtad, hogy figyeljek! Én meg hallgatom, hogy mi történt. Hát most már én is csak azt. És akkor így pedig erről megyen, és csak is akkor így lehetne fölmenni. Aha. Vagy hülyeség? Most nem. Mond. Vagy jó ötleted van, mert nem, nekem most köbben úgy tűnik. Nem, jó ötlet. Gondolom. Na, mert akkor ezt megcsinálod, és akkor én megcsinálom addig a lépcsőket. És amikor te kivágod, akkor én utána építem. Mert egyszerű fölmenni a lépcsőn, mint mindig ugrálgatni ezeken föl. Nem? Hát igen. De.
Na, akkor Alma. Erre találták fel a lépcsőt. Igen. Akkor vájt ki, légy szíves. Váljon. Bár most érzem, hogy erre valaki azt fogja érni, hogy 1.10-ben már van autojump, de a modpack még mindig 1.7-es verzión fog. Igen, igen. Alma, te most mit csinálsz már? Hát nem tudom, te miért nézelődő? Hát... Figyelj, vártam, hogy építsd ezt. Szia, szíveckáton! Vagy nem. Ó, medve! A medve megölte a malacot. A medve volt? Ó, nem raktuk be az extra utilities-t. Figyelj, Alma! Gyere onnan! Hogy is van ez? 1, 2, 3 lépcső, akkor 1, 2, 3... Akkor ide a következő pont állsz. Azt mondjuk sajnálom, hogy azt nem raktuk be. Hát tudod, és akkor így. És akkor 3 lépcsőfokot. És akkor ez meg ide kerülne, aztán oda. Érted? És akkor szépen föl tudnánk menni. Lefele meg könnyű, mert igazából csak beugrunk majd a vízbe, az kész. 1, 2, 3. Itt jön a következő. Bár Maw Creatures-os állatokat el lehet vinni Pet Amulettel, most jut eszembe. Ama, gyere onnan! Mit akartam a múltkor bezárni? Csabi. Csabin kívül. Miért engem be akartál zárni? Nem. Na? Na? Nem emlékeztek? Valamelyik állatot mondtam, hogy el akarom hozni a helyéről. És akkor mondtam, hogy szeretnék gold állasztót, ami az extra utilities-ben van, hogyha jól rémlik. És most jöttem rá, hogy a Maw Creatures, hogyha megszerítitek egy állatot, akkor van egy ilyen Pet Amulett nevű cucc, amivel lehet őket hordozni egyik helyről a másikra. Pet Amulett? Amulettbe beleteszed az izét, és akkor viszed? Igen. Ezekem új. Ezt tudni mondtad, Andi? Nem csak akartad? Most jutott eszembe, hogy van egy ilyen item a Maw Creatures-be. Ja, értem. És, de a Gold Elastot nem mondtam, hogy van ilyen. Azt tuti biztos. A Gold Elastot akkor... azt mondtad, igen. Arra viszont még emlékszek is. Ó, ez így nem jó. Miért? Hát mert most... Vagy tudod mit? De jó lesz ez. Megoldjuk úgy, hogy idáig. És akkor itt pedig megint befele megyünk. És csak. Na, eltörött. Van még más, nála más, van egy faásom, jó lesz az. De erre kéne inkább jönni. Erre? Hát, ja, mert ott ahogy néztem, akkor meg fog szakadni. De mennyire izé? Aha. Akkor ezt váljuk ki, mit szólsz? Hova? Mert akkor ez teljesen egyenes fal. Ezt simán ki lehetne így vágni. Vagy... Mi van, Alma? Szótlan lettél. Ja. Oké. Nagyon dolgoztam. Igen, én most ezen agyalok, hogy ez jó lesz így, vagy nem lesz jó. Te... Ja, hogy te most ott utat csinálsz, értem. Aha. De akkor viszont... Halad, Alma? Itt van nálam föld. Azt kéne kiderteni esetleg a Pet Amulettben, nem lehet-e Minecraft mobokat, az alap Minecraft mobokat eltárolni. Meg kellene nekem egy malac. Menjek? Szeretnél kihordani egy mamutot? Kösz, nem! Most inkább nem szeretnék. Azt a jó eget. Jó, ez nagyon durva. Ez nagyon durva. Nagyon durva kérdés volt, Andi. Ez nagyon nem volt jó nekem. Erre kell a malac, csak azért. Á, el vagyok én ezzel a földtúrással itt. Az is elég malac munka, de mindegy. Úgy túrom itt a föld. De ne röhögj már, Alma! Mindig kinevetsz. Hát jelentkeztél egyből a dologra. Na jó, de nem tudtam, hogy ez ilyen vizékkel jár. Igen. Azért ez na durva, jó. Ez még nekem is durva, de... Atya, úristen! Ez bizony lehullott. Na, Alma, nézd csak! Tök jó! Na, azt nézem, nincs nálam még búza se. Ellophatom az egyik tehenet? Nem ezt célokra fogom felhasználni. Lopd.
Fia, úgyis tök mindegy, mert ott amúgy tudod szaporítani is őket, ha már ott vagy. Szóval... Hát nem tudom, hogy eltelt-e azóta annyi idő, hogy tudjam őket újra szaporítani. Szerintem lehet. Hopp. És akkor ide bejövünk szépen. Nem akarunk amúgy Barleyt ültetni? Az mi? Vagy ki? Vagy ki? Sokkal egyszerűbben lehet belőle kenyeret készíteni, mint a búzába. Ja, a búzából lehet. Alma ne! Ez most komoly! Csak vicceltem. Csináljátok kis bocit. Jó. Na, Andi is elért az achievementet. És ott nézi, fogadjunk a... Ezért a... Na mindegy. Na, hoztam egy anyaállatot. Gyere! Gyere, boci! Egy mamutnak leszel a mamája. Szegény. Miért? Hát tudom, a malac már nem is jó Andinak. Na mindegy. Hát azt mondtad, hogy nem jössz. Hát most már ezek után, hogy megtudtam mi a feladat, igen. De a boci vígan jön. Boci, gyere! Ha már ezt én két De lépcső... De azt mondtam, vígan jössz. Ezt én két ilyen lépcsőt csinálok, jó? Rendben. Mert egy az annyira szűkösnek tűnik, hogy nem jó, nem szép. Tehát nem elég jó. Az elefánt meg találkozni fog őskori rokonával. Hú, tényleg. Az elefánt követi az izét, a búzát. Jön utánam. Igen? Úgyhogy a búza van a kezembe. Aha. És én ezt eddig nem tudtam. Hát... Nem baj, Alma, legalább rájövünk. Előbb vagy utóbb. De nem biztos, lehet, hogy csak véletlen sétált be utánam. Alma, van nálad fákja? Ennyi nem, Dino. Miért nincs fákjád? Hát legyen már fákjád. Hát nincs. Jaj! Ne! Nem sikerült a kultiválás. Hello! Mint lett egy Phylosaurusunk. Ja, itt mi van. Az? Csak ja, rossz helyre hello. Esett vissza. Mit? Semmi. Adidas szönöt. Ez lassabban? Jó, ez lassabban fejlődik. Hál' Istennek lassabban fejlődik, mint a tojás. Hol van a nyuszi? Ezek a nyulak állandóan kijönnek, hihetetlen. Azon gondolkozok, hogy jó lenne ezzel a csákányalással, amit csináltál, Andi, ami... Csak az meg három blokkot ás ki. És csak kettő ja. kell. És ezért most nem akarom azt használni. Pedig sokkal hát... gyorsabban haladnánk, tehát mindegy most már. Valamiért. Hát igen. Vagy ez, vagy az. Mit akartam csinálni, viszont ezt elfelejtettem. Atyai, mekkora ez a teknős! Be fog még férni egyáltalán oda a izébe? Hát lassan nem. Amúgy. Mamut baba. Akarom a mamut babát. Ó, wow. A diók is nőnek. Elég szépen nőnek a dinók is. Király. Oké. Okay. Akkor itt most megint erre. Alma, annyira elképzeltem a Jurassic Parkot egyébként. Te nagyon... azt megcsinálni, picit nagyon hosszú idő lenne. Hát figyelj, most nyilván nem az egészet a videóban fogjuk megcsinálni. A videón kívül is építeni fogunk nyilván. Pont azért, mert különben az már tényleg unalmas lenne a nézőknek is. Még azoknak is, akik amúgy szeretik nézni esetleg az építkezést. De csinálj éppen nagyon szépre, tehát mindenképpen nagyon szépen szeretném. Nem is pont a film alapján, de valami ahhoz hasonlót legalább. Érted? Hát én értem. Vagy nem. Dehogy nem. Most ez itt jó? Mi van ez? Aha. Ugye? Vagy nem? Hány lépcső van? 1, 2, 3, 1, 2, és akkor kell még. Nagyon nem jó itt az ágyam itt a ház közepén. Igen. Nem akartál aludni Varus alatt. Vagy mellettünk. Nem. Vagy mellettem. Vagy igen, hát mondjuk azt azért azt meg lehet azért érteni, Alma. De... Ha néha lefürödnél, nem lenne vele semmi gond, de... Fúj! Ez mi? Fújtatok, mint egy bakkecske.
Van már kecskénk, nem kell utánozni. Igen. De ha gondolod, akkor itt a mögöttem lévő törmeléket nyugodtan felszedhetnéd. Andrea gonosz szokott lenni. Látjátok? Vagy hallja? Nem. Nem? Nem, nem gonoszság. Hova rakjam az ágyamat? Legyen itt. Jó éjszakát! Te alszol? Aha. Jó van. De elég annyi, hogy belefekszek, és akkor elmettek, már elmentik. Jó, ez nem is kellett volna már ide. Ó. Magamnak beszéltem, hogy... Beszélsz magadba? Videós vagy? Szoktál magadba beszélni? Igen, videós betegség. Magadba beszélsz. Nézd. És ez így még nem is annyira. Sótársaság vagy? Mit alma? Gyere le. Mhm. Oké. Na, hogy halad a kismamut? Nem sokára megszületik. Nem sokára láthatjátok az élet csodáját. Wow! Jó, Alma! Tetszik! Ez tök jó! Ja! Ez jó! És akkor itt erre tudunk jönni szépen. Na, ja, itt majd normálisabban meg kell dizájnolni. Köszön legyen meg. Figyelj, amíg én ezt pakolom, itt nyugodtan ötletelhetsz, hogy hogyan néz neki ez jól. Tehát nyugodtan alakíthatsz rajta, csak ezt a formát tartsa meg is kész. Annyi. Ja, tudom. Formát akartam hagyni. De ez jó lesz. Ú, de végre föl tudom menni szépen a hegyre is kész. Legalábbis addig, amíg nem lesz liftünk. Hát azért még van mit ásni, Alma, egyébként. Én tudom. Ha, elég magas. Mire visszajöttök, itt már olyan állatok lesznek. Na, erre kíváncsi leszek. Erre kíváncsi leszek. Egyelőre húsevő dinoszauruszokat még nem nagyon merek. Alma, van nálad vas? Majd kéne csinálni egy pár ásót, mert szerintem még szükség lesz rá. És az enyém meg ennyi eltörik, fából van, szegény. Ásó. Aha, ásót, ne, földre. Ne, miért sebződik? Mi? Ki? Ne. Sebződik a kis izé. Mi, jégeső van? Vagy mi? Vagy mi történt? Nem. Meghalt a mamut. Ne, komoly! Egy zövizemel. De mitől? Hát, lol. Most született. Most született. De most miért röhögök? Na, meghalt egy állat. Na, még ne röhögjél már, Csabinyó. De nem az. Én nekem most eszembe jutott egy... Ugyanezzel a móddal volt már ilyen, hogy megszületett. Nagyon örültem neki, és egyből meghalt. De az mitől lehet? Valahogy ő most beszorult a falba, de nem tudom, hogy hogy, mert nem volt olyan ilyen, ahol be kellett volna, hogy szoruljon a falba. Alma, hol a barkácsasztal? Elvitted? Itt a zsebembe. Add már ide, légy szíves. Találtam, van nálam három vas. Ugyanis az a csákány, ez simán eltört. Csákány tudok adni, te ásót kértél. Van csákány? Oh, király. Hát ásó is kell igazából, úgyhogy akkor szerintem csak lecraftolom, ha már kidobtad. Jaj. Ezt nem hiszem el, ezt a modot. Jó, ezt itt is hagyom. Szerintem direkt csinálja. Nem baj, Andi. Egy, kettő. Megint fú a szél. Akkor most még egy mamutot kikeltünk. Nem adom föl. Nem adom fel, még nem robbanok szét. Az a baj, hogy most félek attól, hogy ugyanott kikeltem. Akkor? Az nem lesz jó. Hát, hogy lehet, hogy akkor megint meghal. Akkor meg már nem tudom. Nagyon-nagyon mérges leszek, fogalmazunk így. Lehet, hogy sokkal nagyobb helyen kéne csinálni. Nem, nagyon pici, amikor megszületik. És nem lehetséges, hogy a mód az már alapból úgymond lefoglalja neki a területet, amire szüksége lesz? Nem. Nem. Nem értek hozzá, csak egy tipp, tehát. Szerintem nem. Meg lehet próbálni azt, hogy hát nem tudom, vagy a módos blokk, hogy a módos blokk volt alatta, és nem érzékelte a játék úgy. Ugye a csizeles cucc. Mindegy, majd meglátjuk. Mit akartam viszont? A Dodót azt olyan...
Na ez most jó kérdés, a Dodót. Mi az? Bocs, csak amikor ezt a Dodót mondod, akkor mindig egyik havarom ugrik be. Ja. Neki a beceneve Dodó. Jaj. Jó, tojás. Akkor király. Mondom, csirke kell hozzá, hogy ki tudjuk kelteni, vagy alapban már tojás formájában kapom meg a Dodót. Ne neves! Tudom. Megkérdezzük tőle. Szóval kell a Dodó tojása, vagy mi? Nem. Ja. Nincs rá szükségem, van már. Sajátom. Jaj, de kis cuki! Jó tudni. Mi a fene? Még derül neki. De cuki. Van itt egy keselyő. Mi a? Mamut? Nem, a Dodó. Ja, a Dodó? De keselyű. Úgy néz ki, mint egy keselyű. Valami meg azt mondja, hogy ja, ez a Dodó lesz. Aki azt mondja, hogy Anti? Igen. Jól vagy? Én tök jól vagyok. Egyébként, ja, jó volt. Egyébként lehet érezni, hogy most valahogy nagyon elemedbe vagy. Én szeretem a dinoszt, rég árkoztam, és most úgy kicsit olyan feelingem van, és most így felpörögtem egy picit. Egyébként én gondolkoztam egy ilyen, mit tudom én, kalandorok Jurassic modon. Vagy Jurassic évadon, vagy nem tudom. Most azt így jó, most videóban mondom meg minden, de nem kell itt egyből izé vérszemet kapni, kedves nézők. Ez csak egy ötlet, hogy mekkora lenne egy őskorba játszódó Jurassic-os. És úgy is beszélnénk? Hát te mindig úgy beszélsz. Nem, úgy beszélsz. Ennyi. Jó van. Jaj, járt. Az a baj, hogy a Terror World az megölné a többit. Nem szabad összezárni. Csak azon gondolkozok, hogy a Dilophosaurus az növényevő vagy húsevő? Nem tudom. Van Gallimimus! Azt kikeltjük. Hát... Semmi. Azt kikeltjük. Az vicces dino. Nagy lába van és nagyon-nagyon gyors. És remélem megoldották, hogy rá lehessen ülni itt is, mint az árkba. Hú, Alma, ez tök jó. Ez kívülről vajon hogy néz ki? Nagyon kíváncsi leszek. Mert nagyon kíváncsi leszek. Szerintem úgy... Ja, megnézted, aha. Jól néz ki? Aha. És ebben mennyi... Lassan végre érünk, hallod, Alma? Most tartasz a felélnél, csak szólok. Mi? Innen egész másképp látszik. Ja, jaj, ne! Szegem, te megijedtem, hallod? Leestél? Nyomtam a shiftet, de akkor miért estem le? Lépcsőn hiába nyom, vagy mi? De ott is működnie kell. Nem engedted egy... elméletlenül? Nem tudom, csak nem, vagy nem tudom. Hát ezek szerint de, vagy nem tudom. Csak megijedtem, na mindegy, nem estem le, az a lényeg. Hát akkor amúgy... Megint keltettem ki. Amúgy jöhet segíteni vágni ezt a falat innen ki. Mit? Videót? Nem. Hát az is segíthetné egyébként, ja. Nem adom fel, amíg nem robbanok szét. Ó, csinálok egy izét. Scoopot. Scoopidoo. Éreztem, hogy... erre megint kapni fogsz. Scoopra. Hogy kellett hive-ot craftolni? Mi kellett hozzá? Hive-ot lehet craftolni? Nem hive kell nekem. Az a mély kaptál, nem? Apiary. Aha. Miért nem mutatja a crafting receptet? Miért nem mutatja a crafting receptet? Azt tudom, hogy valami... Igen? Bocsi, beleszólok, Andi, csak most beugrott, apá, hogy amikor följöttem a szeróra, akkor azt láttam, direkt megnéztem, és ki van kapcsolva a tornádó. Igen. Ezért nincs tornádónk. Na most nem tudom, hogy szemérjél megkapcsolni, igazából ezzel titeket meg akartalak válni, csak kiment a fejemből végül.
De csak akkor akarom bekapcsolni, hogyha minden állat biztonságban van. Mert igaz, hát, hogy nem rombol, de az állatokat attól még elviheti. Igen. Hát akkor, hogyha biztonságban vannak az állatok felől, lehet. Csak az a kérdés, hogy ott... nagyon erőltessük. Hogy onnan nem szívja ki, ahol most vannak az állatokat a szél? Hogyha olyan van? Hát a Jurassic Parkot is akkor úgy kell megcsinálni, hogy... Hú, tényleg. Valami fedett verziót. Hopp, és elfogyott a lépcső. Hol a barkács asztal? Mondom, valahol lent. Utoljára raktad. Ezt hozd magaddal mindig. Ja. Scooby-Dooby-Doo, where are you? Fú, nem emlékszem már, hogy kellett ennek megint majd utána kell néznem. Hogy kellett ezeket lecraftolni. Nem tudom, hogy melyik volt egyetlen az alap blokk, amivel lehetett. Azt tudom, hogy volt valami asztal, amiben lehetett ezeket elkészíteni. De hogy hogy volt? Na! Bocs. Nem direkt volt? Persze, ide jövök és pofán vágsz. Alig vártad Védezlen. Már. Ja. Na. Lebuktál. Nem baj. Oké, és akkor ide. Nem ezt! Melyik blokkot kellett azt csinálni? Szia, Alma! Szia! Na jó, úgy érzem, akkor ezt majd... Ezt nem most fogom elkezdeni. Hát akkor majd a következő rész előtt megnézed a Wikipédián. Vagy nem tudom, hol valószínű. Szoktad. Ez nagyon bonyolult ez a mód, de viszont egyszerűen annyira belástam magamat, hogy hónapon keresztül csak ezzel foglalkoztam. Tényleg? Terveren. Az igen. Ez minden nap felmet, most 2-3 órát ezekkel a méhekkel foglalkoztam. Ennyire jó ízé ez. Ez nagyon durva. Nagyon jó egyébként. Főleg, hogyha valamennyire tudod automatizálni, és nem kell mellette állnod folyamatosan. Például meg tudod azt csinálni, hogy a méhek egy idő után például gyémántot termeljenek. Gyémántot? Uh-huh. És akkor folyamatosan termelik, és kifogyhatatlan gyémántja lesz az embernek, vagy mi? Hát nem, nagyon, hát kis százalékban, de dobhatnak gyémántot is. Aha. Viszont hát azt... Én azt egy hónap alatt nem értem. Szóval az lehet, hogy úgy lesz, hogy néha feljövök és játszom. Aha. Jó, hát figyelj, úgy is van, hogy mit tudom én, most ugye Almával elkezdtük ezt csinálni, és akkor a következő rész előtt befejezzük, hogy ne megint videóba csináljuk ezt, mert azért... Hát nuszi! Úristen, Alma, nagyon messze vagyunk még a végétől, hallod? De a felét már elértük. Bőle. Hallod? Fi, mutatok valamit. Ez... Na fi. Jobb is ezt lesz. Nem hiszem el! Mi behozom van, az egyik nyulat és kijön a másik. Az ott a izénél van. Múlkor Almával is oda szarakodtunk. Ugyanez volt. Na, sikeresen lerakta a tálcára a játékot, mert megszakadt az internetem, úgyhogy tökéletes, nagyon jó volt. Egyszerre összejött több dolog. Úgyhogy na, szóval, ja igen, ezt akartam, Alma. Itt vagy még? Gyere. Nem értettem, hogy mit akartam. Igen, mert pont megszakadtam. Na figyelj, a lényeg az, hogy mivel ugye ideig eljöttünk, de itt most már itt a fal mellett kéne haladni, akkor ide ássunk be. Jó, most így ütöm, hógolyóval, nem baj. És akkor innentől kezdve pedig itt befele menjen, és csak? Jó van. És itt pont jó lesz, mert látod? Én benne vagyok. És akkor innen fog tovább menni. Oké is. És akkor persze ezt majd videón kívül be fogjuk fejezni. Mert azért most még azért eléggé sok lenne hátra, de akkor most már így kicsit beljebb jöttünk a lépcsővel. Ez hiszem teljesen jó. Jaj, na, lesz még mamutunk. Ez na. Már nem probléma. Király.
Na srácok, ennyi volt a mostani rész, amivel elkezdtük építeni végre az utat a Jurassic Parkhoz, amit majd csinálnak a hegytetőre. Andi pedig a mamutokkal kísérletezett, meg csinál Dodót, úgyhogy most ő is el volt, és most már minden kezd kialakulni végre valahára. Nagyon szépen köszönjük a figyelmeteket, a videó leírásában megtaláljátok Andi és Alma csatornájának a linkjét, majd nézzetek be hozzájuk is, és iratkozzatok fel rájuk is, illetve rám is, hogyha szeretnétek, lájkoljátok a videót, ha tetszett, és majd kommenteljátok, amint elérhetővé válik a komment lehetőség. Sziasztok! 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 Kalandorokos pólók, bögrék, táskák, egérpadok és egyéb cuccok a webshopban. mcshop.hu/Csabinyó